Kellemes estét kívánok mindenkinek, ez az Andrews City Life szokásos szerdai tartalma, ahol tovább játszunk a Blood Bar Tycoonnal. Ebben a játékban egy csodálatos vámpír kávézót, vagy vámpír kocsmát kell megnyitnunk, és a mai rész nem véletlenül viseli azt a címet, hogy a farm, ahol vérzünk. Ugyanis a mai alkalommal egy elhagyatott farmon fogjuk próbára tenni a tudásunkat. Ezzel összefüggésben le kell nyűgöznünk a legnagyobb vámpírokat, így Sofit, illetve Vladimirt, aki nevéhez méltóan a fő vámpír szerepét fogja ellátni, anyagi és egyéb érdekeltségek miatt is, meg azért is, hogy ne harapják át a torkunkat, amit viszont mi egészen biztos, hogy a mai alkalommal is meg fogunk tenni a vendégekkel. Ez az Andrews City Life szerdai tartalma, kellemes borzongást kívánok! Íme tehát a Nightfall Fields nevezetű pálya, ahol egy elhagyatott farmon kell próbára tenni a tudásunkat. Alapvetően szerintem a mai rész az nagyon odaátos stílusban fog készülni. Mondjuk az odaát az egy szerencsétlen fordítás, mert a Supernatural-t fordították így le. Lássuk, hogy az átkozott range milyen kihívásokat tartogat számunkra. Természetesen mindig készen állunk valami jó kis üzletre, még akkor is, hogyha egy ilyen félelmetes hibriddel kell nekünk leboltolni ezeket a dolgokat, és új témát kaptunk még hozzá, egy vidéki stílusú vámpír bárat kell létrehoznunk. Hol van a bárunk? Szóval akkor ez azt jelenti, hogy most mindent az alapoktól kell felépíteni. No jó, akkor kezdjünk is neki. Talán, hogyha pauzálom a játékot, akkor könnyebben tudunk ezzel bármit is kezdeni. Itt van a country stílus, majd ebből kell nekünk főzni, és 85 000 pénzünk van, szerintem mondjuk így ide elkezdjük kialakítani. Nem is annyira drága az építkezés egyébként, mint én azt gondoltam. És mondjuk ide lehet betenni 2 ajtót. Úgy látom egyébként, hogy ez a klasszikus western típusú kocsmai hangulat, amit majd itt meg tudunk valósítani. Jobb egérgombbal forgatás, és akkor szerintem mondjuk úgy ide tenném le a sörcsapot. Itt van ilyen country table, van ilyen profi is, de most az elején még ne annyira nagyon költsünk, hogyha lehet, csak tényleg úgy, hogy az egész jól is nézzen ki, illetve rentábilis is legyen, vagyis jövedelmező. Egyelőre ennyit fogok ide fölhúzni, vannak itt támlásszékek, meg támla nélküli székek is. 15 darab vámpírt kéne kiszolgálni, viszont ide emberek is fognak járni. Megpróbáljuk akkor őket most összeereszteni. A vámpíroknak az a kellemetlen tulajdonságuk, mint az én alkalmazottaimnak is, hogy hajlamosak lesznek elharapni másoknak a torkát, de majd valahogyan ezt is kezelni fogjuk. Ha minden kötél szakad, most lehet látni, hogy itt mindenkit be lehet majd izzítani, hogyha így tenném, akkor csak a vámpírok jöhetnének, de ide mindenki jöjjön most egyelőre. Tehát ha minden kötél szakad, akkor majd kialakítunk külön a vámpíroknak helyet. És a titkos szoba, ahol majd a mindenféle csúnyaságok fognak történni, azt pedig itt lesz. Mindenképpen szeretem, hogyha a titkos szoba az együtt van, a másik,
épületen ne kelljen átjárkálni, és ide viszont, mert csak az alkalmazottak, vagyis a kegyencek léphetnek be. Ide veszek még pár felszerelést, ahogyan szoktuk, méghozzá a vérnek egy fagyasztóládát, szerintem nyugodtan megvehetjük a nagyobbat is, ma jelzi is, hogy nincs elég cucc. Vérből vásároljunk be mondjuk úgy egy 20-at, ezt is meg kell építeni, hogy tudjunk piát venni. Mert hogy alapvetően mégiscsak piálni jönnek ide az emberek. Sörből rendelek többet, és akkor pezsgőből a legkevesebbet. 25-öt lehet mindenből. Akkor így lesz majd ez. De már eleve rendelkezünk 50 készlettel, akkor nem is lehet annyit rendelni, hanem csak így ennyit. Erre akkor várunk, ez mindjárt meg fog érkezni, és fölvesszük a kegyencet, és meg is nyithatjuk a bárt. A kegyenc, kit szeressünk? Szerintem az elején most válasszunk egy olyat, aki jobb képesség, és ráadásul a kaszás képességével is fog rendelkezni, ami azt jelent, hogy ki lehet jelölni, le lehet vadászni, és meg lehet ölni az ellenséget, a szaglászó felügyelőkre, illetve a megijedt emberekre gondolok, úgyhogy gyere szépen, te így első körben. Menjünk is vissza, és nyissuk meg a bárt. 50 ilyen vércsomagot kell nekünk létrehozni, ez az alapvércsomagnak felel meg, tehát akkor ez azt jelenti, hogy bizony kell a desztilláló szerkezet is, amivel majd a vérét le fogjuk szívni az emberkéknek, ami rögtön elég drága, viszont akkor ehhez egy büntetőcella is dukálni fog. De először legyen elegendő emberünk. Mindjárt megjön a vér is, és jönnek mindjárt az első emberek is. Itt van már a kegyenc. Countryside-ék már előbb bementek, na üljetek szépen le. Ja, amit még elfelejtettem, az a budi. Azt mindenképpen meg kell építeni. Közben megérkezett a vércsomag, és azt mindjárt be fogják rakni, de vért azt elvileg rendeltem, véret. Vagy akkor rendelek még, elfér végül is, csak drága. Jó, most már megoldódott ez a probléma, és itt vannak az első vámpírjaink is. Az rögtön látszik, hogy nem lesz elegendő ennyi asztal, mert nagy az érdeklődés, akkor ez azt jelenti, hogy még kell építeni asztalokat, illetve még kell venni asztalokat, legalább egy olyan 2, és rögtön még egy kegyencet is lehet tolni, nem is beszélve majd a WC-ről. Mert hogy előbb-utóbb majd paselniük is kell. Gyors ütemben megveszem ezeket. És kelleni fog még minimum 2 alkalmazott. Gyorsba vegyük is föl. Legyen olyan, aki kicsit gyenguszabb, és a kaszás tulajdonságával rendelkezik. Olyan, aki hipnotizálni tud, az teljesen jó. Közben elértünk egy Steam Achievementet is. És mi itt a probléma? Te egyelőre a Human Service az legyen az első, amit megoldasz. Na, már kezdődik is a vérszívás.
Egyelőre csak egy büntető cellát hoznék létre, hogy ne legyen túlságosan nagy a gyanakvás. Ide szépen berakunk, és akkor innét kisöltönyös barátom, mindjárt le fogjuk szívni a kicsi véredet. Aztán vagy túléled, vagy nem, ez igazából már másodlagos dolog. De mindenképpen kell nekünk a vércsomag, szépen be is kísér, és akkor indulhat a csapolás. Budi, az mindenképpen kelleni fog, és hát én nem ide raknám le, hanem majd akkor megpróbáljuk valami fallal legalább elválasztani, hogy ne legyen nagyon igénytelen, ez itt. Itt tudunk falat építeni. Igen, pontosan itt. Eddig még nem kellett WC-t építenem, mert mindig készen volt. Közben ezzel a WC-vel szintet is léptünk. Még kis mosdót rakok ide, meg még egy kicsi tükröt. És igazából, hogy ne szemeteljenek, még ezek is jöhetnek. Ó, meg egy kis készszárító is van. Igényesek ezek a vámpírok. De haladunk szépen. Az 50 vércsomag is meg lesz. Ja, hát igen, egyébként kéne ide, ha más nem, vagy egy csatorna, vagy valami olyan dolog, amivel majd itt el lehet tüntetni a holttesteket, de úgy látom, hogy most egyébként nem halnak bele annyira a csapolásból, csak egy kicsikét elkábulnak. Jó, nézzük Máev mit szeretne. 4 darab ilyen vadászt kapunk, vámpírvadászt, és akkor ezeket kell majd valahogyan megoldani, hogy likvidáljuk őket. Szerintem aki ilyen vámpírvadász lesz, az majd valami határozottabban fog bejönni, de meg fogjuk oldani, mert a vámpírok ugye tudnak hipnotizálni is. Ő egy rocker. Ő lesz a pályának a tipikus szereplője, a countryside-os, ő pedig már egy vámpír. Mi kéne nekem? Ja igen, egyrésztről ki kéne fejleszteni újabb technológiákat, például ez a hipnotikus csapda, ez jó lehet, egyszer, és abból, hogy a vérüket lecsapoljuk az embereknek, abból nyerünk tulajdonképpen ilyen tudománypontot. Okáda nagyfőnök elharapózott, és el is csúszott a saját kis hányásán. És ő is. Na jó van, fölveszek valakit, aki takarítani fog, mert ebből már elég volt. Mondjuk ez a ványa, ez jó lesz. Többek között azért is, mert törölni tudja az emberkéknek a memóriáját. És akkor Ványa bácsi helyett Ványa néni. Ványat néni, neked az lenne az elsődleges feladatod, hogy takarítsál, és mondjuk még a machine managementet odaadom, a többit meg ki lehet lőni. Egyelőre. Takaríts fel az okádékot itt, mert ez nagyon undi. Ezek meg szórakozni szeretnének. Na, mindjárt azt is megoldjuk. Elég sok minden jött itt be egyszerre. De nem baj, a pénzünk az megy. Egyelőre elég lesz egy büntető cella, bár akár lehetne még egyet is, csak miután csak egyet tudunk egyszerre lecsapolni, ezért szerintem jó lesz ez most. Itt vannak ezek a kifejezetten szórakozásra való dolgok, tehát ezek nem rejtenek csapdát, ez egy egyszerű flipper, úgyhogy ide ezt berakjuk, és majd lesznek olyanok is, mint például ez a punching trap, amivel már azonnal csapdába tud kerülni. Jó, mindenképpen egy ilyet azért odarakunk, ha esetleg valaki meghalna, akkor le tudjuk lökni a testét a csatornába. Aha,
Ez a ványa... Ez valahogy lelassult. Hoppá! Nem. Őt is Ványának hívják. Őt is Ványának hívják. Ez az. És most szépen meghalt. Akkor ezek lesznek azok, akik a számszeríjjal a hátukon vannak. Ezeket kell majd megölni. De nagyon ügyesen ráugrott és likvidálta pillanatok alatt. Jó, ez tetszik. Van-e nekünk még olyanunk, akit most egyelőre nem láttok, de hogy lopakodott. És úgy tűnik, hogy most már viszont beindult a nagyüzemi megölés. Itt van egy következő, Hunter. Ez is elkezdi lopakodni. Próbáljuk meg valahogy ezzel valamit kezdeni. Őt is Ványának hívják? Mert ő viszont egy Hunter lesz. Ja, de ne, azt ne, hanem diszkréten, jó? Tehát diszkréten, nem itt, Jézus Isten, jó? Akkor most kell a superpower-t alkalmazni, mert gyakorlatilag elharapták a torkát mindenki előtt. Ezt nem így akartam, gyerekek. Hogy megijedt, hogy hát mi ez a csomag? Nyugi, édes, nyugi, kicsit hipnotizállak, titeket is beviszünk, úgy. Mindjárt mindent el fogsz felejteni, anyukám, jó? Megoldja, Carmilla néni, megoldja. Itt van még egy Hunter, hihetetlen. Megint itt van. Igenis, ezek vámpírvadászok. Na, próbáljuk meg őt diszkréten. Diszkréten, jó? Hello, bello, Botticello. Igen. Szépen bejössz velem, és majd itt harapjuk el a kicsi torkodat, jó? De most te miért flipperezel addig, ja? Csak így. Tehát így. Jó, még arra is van idő, és akkor most. Hamika! Mondom, Hamika. Te, most azt mondtam, hogy valahogy old meg a dolgot. Ja, persze. A probléma az, közben még ő is elcsúszott a hányáson, hogy igazából itt nem kéne neked mindent is csinálni, mert közben így fogva tartja a Huntert a hipnózissal, kiviszi a sört, na ezt figyeld, kiviszi a sört, és akkor majd, hogyha lesz rá ideje, akkor. De ez nekem cél lenne, úgyhogy most már jó lenne, hogyha ezt tényleg meg tudnánk oldani. Jó, többit kilövöm, és akkor maradjunk csak itt. Kedves Bartolom, most akkor szépen bevonulunk, és véget vetünk ennek a történetnek. Ó, és meg le is csapolja a vérét. Hát ez parádé, a legjobb. De ettől függetlenül meg kéne ölni. Jó. Föl kell venni még egy alkalmazottat. Dominika az jó, Ivy. Ez tetszik. Ez csillanni tud, vagyis teleportálni, amikor nincsen más dolga. Illetve üres a keze. Lecsapoljuk a vámpírvadászt is. És majd mindjárt akkor meg is fogjuk ölni, mert ez a feladat. Közben jöhet ez a Bloody Shaker. Ezzel már majd profibb módon tudjuk leszívni a vérét a többieknek. Megvárom, még ez itt elvégzi a melót. És arra, hogy 4 ilyen vámpírvadászt elintézzünk, még van 7 percünk. Jó. Na most kijössz onnét.
Ivy ide teleportál, és akkor most szépen Hamika. Ahogy is van. Hoppácska. Ő meg mindenről semmit nem tud, mert hogy hipnotizálva van, mondjuk lecsúszik a csatornába, ez most 10-zel fogja növelni a gyanakvást, de oké. De mindjárt építek savfürdőt is, és akkor azzal egyszerűbben meg lesz. Vagy lehet, hogy inkább ilyen hullásszekrényt. Nézzük, mit tudunk tenni az ügy érdekében, hogy a hullákat több mindenféleképpen lehet eltávolítani. Itt van ez a sav, amivel szét lehet maradni, illetve be lehet tenni akár ilyen hullásszekrénybe is. Szerintem talán olyan komoly forgalmat most nem bonyolítunk le, úgyhogy a kicsi hullászacsikat majd ide lehet benyomatni. És veszek még egy asztalt, legyünk csak többen. A farmon, ahol vérzünk. És itt van a kövi. Vámpírvadász. Akkor először is... Még most nem lehet vele semmit sem csinálni. Próbáljuk meg akkor őt is diszkréten elintézni. Ivy. Most már csak 2-es a gyanakvás. És akkor egy nemes feladatot pedig Carmilla vállalja magára. És akkor gyere szépen be velem a titkos kamrámba. De nem kell büntetőt cellába rakni. Öld meg! Ennyi. Tehát nem kell itten szórakozni. Az a feladat. Most a minion is bement a büntető cellába? Ezt így hogy? Ó, Istenem. Igen. Ó, na ezt nem akartam. Az anyád. Nesze. Megölték. Fenelje meg. Ó, szegényke. Ez elpusztult. Jó, akkor fölveszünk egy újabbat, és ráadásul ez egy jó képességű volt, csórikám. Na mindegy. Igen, akkor ezért kell vigyázni vele. De akkor itt van Minerva, de olyan kéne, itt azt ajánlott a játék, aki ezzel a Reaper képességgel rendelkezik, most pont nincsen. Akkor jöjjön ez a jó bőr, Csajci. Meg hát bőrt is visel egyébként is, jó, és akkor ezt most így el kéne takarítani. Elcsúszott a hulláján. Ajjajajajajajaj. Ráadásul csak 2-es a vér minősége. Na jó, az nem állapot, kell még egy bünticella. Túl sokan vagytok. Meg kéne még pénz is. Méghozzá sok. Igen. Ez, hogy elkezdtek rájönni a döglegyek, ez rögtön 9-szel növette a gyanakvás, jó? Rak be a hullásszekrénybe. És akkor innentől kezdve már 2 tudunk, fogjuk ejteni. Egyébként nyugodtan azokat PC-zzétek ki, akik miatt takarítani kell. Nem egy állapot ez. De most még azt hiszi, hogy játék az egész. Na, sikerült az első részküldetést letolnunk. Von Kopek adja a következőt. Fogadjunk, hogy ez valami olyan lesz, ami majd pénzt fog jelenteni, de nem. Azt kell elérni, hogy jobb legyen a reputáció. Oké, viszont most rendeljünk be még cuccokat.
Megnyomom a kontrollt, akkor rögtön 10-esével is lehet rendelni ezeket. 20-at kell ebből a Shaken Bloodból, rázott vér, na valami olyasmi, rendelni. Kell ehhez nekem bármit is kifejleszteni? Nem kell, csak meg kell építeni ezt a Bloody Shakert, ami viszont baromi drága. No, nem baj. Itt vagyunk a masínek között, itt a Bloody Shaker. Jó nagy batár ez. 10 000 pénzbe került, úgyhogy most tessék elkezdeni begyűjteni a pénzeket, hogy ezt vissza vegyük. Szóval ilyen centrifugába teszi őket, és akkor úgy csapolja le a vért. Csúnya. Feladatunk pedig 10 ilyen country humans-t kiszolgálni. Ők azok, akik ilyen zöld ruhában jelennek meg, plusz 10 darab Gobbler Vampires-t. Itt megy a románc, a jóképű, meg a tetovált között. Joseph, csak aztán nehogy a végén kicsit véresre sikerüljön ez a randi. Le is csapolták neki a vérét, hát kicsit tántorog a lelkem, és szórakozásra vágyik. Jó kis darts, tábla, és hova fogok elférni vele? Ide mondjuk. És van még ilyen televízió is. Plusz plusz ki szeretném dekorálni a helyet, de úgy, hogy a falakat is, illetve a padlót is. Ez egy nagyon egyszerű történet, mert ez csak ilyen tipik fapadlós, és hogyha ezt megnyomjuk, akkor egyébként megmutatja a falakat is, de most ugye ez nekünk nem kell. Jó halad a vértermelés, és újabb fejlesztést is ki tudunk oldani. Tudjuk ezt a Bloody Shakert fejleszteni, fejlesszük akkor, bár egészen biztos, hogy egyelőre még nem fogom ezt följebb nyomni, mert nem lenne értelme. Akkor bocsi, ez se vámpír volt, ez csak egy ilyen metálos csaj volt, aki úgy nézett ki, mint ha vámpír lenne. Akkor ennyi volt a románc, gyerekek. Innentől kezdve ott vagy a büntetőcellába. Szépen úgy megrázták ezt a szerencsétlent, hogy még a lelket is kirázták belőle. Na, van valahol Hunter? Olyan szívesen lecsapolnám a vérét, nincsen. Fölgessük akkor föl, és nézzük meg, hogy történnek a dolgok. Papa Greener elégedett velünk, hogy most már egyre több vámpír fog jönni. Annyira jól megy a bolt, a vértermelés, hogy kelleni fog egy újabb frigó. És Hadrian von Kopek is elégedett velünk, azt mondja, hogy megérdemeljük, hogy elismerjenek bennünket. Igyekszünk. Mondanám, hogy életünket és vérünket adjuk a játékért, de hát itt a vendégek adják a vérüket ezért. És szerintem még egy budi el fog férni ide, mert kevéske a hely. Pont nem fér el, kivéve, ha esetleg ezt nem tudnám arrébb helyezni, de nem tudom. Na, megoldjuk ezt a kérdést következőképpen. Megpróbáljuk áthelyezni az ajtót. Akkor lehet, hogy
elfér, de még úgyse fog elférni. Akkor kaptok a kert végében egy újabb budit. Ide külön fölmehet egy WC. Innentől kezdve ne legyen arra panasz, hogy nincs elég hely. A WC-knél rögtön oda be is jöttek a vámpírok. Mindenki tántorog már, mint a Dunakeszi falunapon. Voltam egyébként, most ilyen Dunakeszi mind megeszi fesztiválon. Nem hiszitek el, gyerekek? Délre már mindenki be volt nyomva. Délre, de még a biztonsági őr is. Disznótoros Böllér Fesztivál. Már 5 darab holttest van, lehet, hogy ideje lenne most már a savfürdőt is beizzítani, de az is pénz. Vannak, akik meg le se tudnak ülni, úgyhogy még egy asztalt. Dinamikusan bővítjük a dolgokat itten. Még ide elfér egy asztalka. Kis tokika, meg a szokásos dolgok. Blah. Láthatóan kijött a vendégekből a kultúra. Lehet, hogy ez is lehetne jobb minőségű ez a pia, de az is lehet, hogy csak sokat vedelnek. Valamivel föl kell dolgozni az élményt, hogyha valaki élve kijön a büntető cellából. Mindjárt elérjük amúgy az 5. szintet, gyakorlatilag, hogyha veszek még egy dekorációs elemet, akkor meg vagyunk. Mondjuk egy ilyen kis zongorát. Nézzük, mi kell ezeknek a Gobbler Vampire-öknek. A statisztika, hogy milyen típusú vámpírokat tudunk ide vonzani, az itt található. Ő arisztokrata vámpír, tehát nem a Gobbler Vampire. Azért az látszik, hogy szeretnek így egy bokorba leülni. Elkezdett vele haverkodni, és erre már hipnotizálták is. Itt van, hogy milyen dolgokat szeretnek. Kéne nekem egy ilyen Gobbler Vampire, hogy lássam, hogy hogyan tudjuk ide vonzani őket. Ez elég fontos lenne. Ők country, beachgoer, tengerpartra jár, szereti a koktélt és utálja. Ez ilyen bunkós botnak néz ki, de biztos nem az. Az arisztokraták meg szeretik a hordót. Különböző rétegekből jönnek, különböző társadalmi, illetve érdeklődési rétegekből. Becit nagyon fűzi Táliát. Jó, most már kezd megindulni a pénzünk, de hol vannak a Gobblerök? Tényleg nagyon látszik, hogy azért egymással haverkodnak az emberek is, meg a vámpírok is, és néha azért találkozgatnak. Ő a Kriptkin, ő se Gobbler, Iron Joe, ez a metal vámpír kategória, és közben pedig le is fogyott a készletünk. Miből nincsen? Gondolom sörből. Közben kaptunk egy újabb küldetést, csak nem érkeztem megnézni. Száz ilyen bloodbags-et kell neki eljuttatni, ez itt lesz a delivery missionsbe. És még 50 darab fagyott vért. De akkor ahhoz olyan kell, olyan gép kell, amivel a vért le tudjuk fagyasztani. Ez lesz az, ez a Bloody Ice Crusher. Ippek, hogy elfér. Titkos szobát soha nem lehet eléggé nagyra csinálni. És erre van 13 percünk, nem biztos, hogy össze fog jönni. Looney, ő egy másik típusú Vampire.
eléggé fölöltözött. Ez a Drag Queen Vampire. Mondjuk a legszimpibb nekem ez a Cryptkin. Nagyon elvont, tök jóképű, de nem látszik a szeme. Mint Illidan a Warcraft 3-ban. Szóval azt mondja itt, hogy ha ilyen Country Humans-öket vonzunk be, akkor lehet ilyen Gobbler Vampire-öket is bevonzani. Tehát a kettő az együttesen van. Akkor most azt fogjuk csinálni, hogy kibővítjük itten a csehót. Ja, csak ebben már belefutottam, hogy errefele nem lehet. Akkor csak erre lehet kibővíteni, de akkor az meg új alkalmazottakat tesz szükségessé. Jó, akkor az fog történni, hogy ide viszont csak vámpírok léphetnek be, és tulajdonképpen itt még, ha lenne hely, akkor a budiba is át lehetne menni. Nem baj, hogy nincsen, viszont akkor nézzük meg, hogyan lehet ezzel bármit is kezdeni. Ide a vámpíros szekcióban már egy fokkal jobb asztalokat fogok venni. Ilyen kis hordóféléket. És úgy látom, hogy itt asztalonként csak 4 szék van. Hopp, már ide is teleportált a néni. Ó, ez de jó. Együtt lehet mozgatni az asztalt meg a széket. Praktik. És próbáljuk meg szerintem egyébként kidíszíteni, ahol csak lehet a dolgokat, mert azáltal fognak majd jönni a vámpírok. Jó sok hullánk van már. Mindjárt megtelik a hullásszekrény. Na, végre valakit elkezdtünk lefagyasztani. Ó, pont ezt a kis tengerparti mancikát. Hát, kisanyám, itt minden van, csak meleg nincsen. Tudom, hogy a napot szereted, de most fagyjál meg, mert szükségünk van a véredre. Közben nézzük meg, hogyan állunk. Jó, ebből csak 50-et kell összegyűjteni. Ezeket meg be lehet foglalni. Ezt már elküldtük, és 14-et már elküldtünk. Elvileg meg lehet, de meglátjuk. Mert még van majdnem 10 perc, hogy teljesítsük ezt a küldetést. Bleh. Róka-móka bábszínháza. És egy Cryptkin. Na jobbat nem tudok, megpróbálom kidekorálni a helyet, és akkor talán jobban fognak ide jönni a kívánatos vampire-ök. Ugyanis egyébként az is megvan, hogy mely dekorációkat szeretik, és mely dekorációkat utálják, de mondjuk az jó lenne, hogyha nem csak a képe jelenne meg, ez a rajzfilmszerű kép az adott dekorációnak, hanem az is, hogy ha ráviszem az egeret, a neve is. Na, egy kis patkócska. Van itt minden, mint a búcsúban. Üldözzük ezt a vámpírt. 15 000 a fejpénz. Ide még le lehet rakni kaktuszokat, ezt akár ide a pultra is. Van azért miből válogatni. Csak jó kell tudni elhelyezni. És már 6-os szintű a kocsma, mindjárt 7-es szintű lesz. A pénz az beindult. Azt mondja, hogy nagyon száraz itt a levegő. De szerintem nem a levegő száraz, hanem ő van kiszáradva, mert nem ivott még eleget. Olá. További 10 fagyott vér, már felénél vagyunk. Hoppá. Szegény country smókus megmurdelt.
szegény, hát járulékos veszteség ebben a játékban. Ki kell bővíteni ezt a helyiséget, ha tudjuk, de nem biztos, hogy tudjuk. De itt hátul még van lehetőség rá. És a falak ide nem is kellenek, viszont akkor hátrább tudom vinni az összes többi cuccot. Igen, mert most már muszáj volt lelökni a csatornába. Akkor jöhet egy ilyen hipnotikus csapda. Ja, hogy nézi Vladimirt, és akkor csapdába esik. Ide jön a savfürdő. Ez szét lehet őket maradni. És még mindig nem találtam meg, hogy ezek a gobblerök hogy fognak jönni, de ami késik, nem múlik. Friends of Papa Greener. 93%-ig countryside a csehónak a stílusa. Donald egy rocker. Közepes az elégedettsége, még semmit nem ivott. Szereti a mókát, még egyelőre jól szórakozik. Szomjas, WC-zés is rendben van, illetve a környezettel is elégedett. Szereti a koktélt, és utálja ezt a bunkós botnak nevezett valamit. Azóta nem sikerült senkinek se a vérét leszívni, ezt így hogy? Na majd most. Ennek a tyúknak. Adok én nektek még egy büntető cellát. Pácska. Fúra fölfejlesztettük ezt a Bloody Shaker-t. Viszont most már jó lenne igyekezni, mert még csomót el kéne hozni. Ilyen vért. Mondjuk most az jutott eszembe, hogy lehetséges, hogy tudunk rendelni is ezekből, és hogyha minden kötél szakad, akkor miért is ne rendelnénk? Mondjuk egy 10-et, a többit meg majd megoldjuk. És ezzel együtt pedig jöhetnek a finom piák is. Inkább sörike, meg koktél, a pezsgőz kevésbé. És akkor így meg tudjuk oldani ezt a küldetést is. Mennyiféle van? Ez a Commoner, gondolom ez a hétköznapi Vampire-t fogja jelenteni. Jajjajjajjajjajjaj! 5 másodperc. Na most vagy van, vagy nincs. Ez olyan csúnya, ennyivel lemaradni. Ez csúnya. Viszont legalább visszakaptuk az árát. Picivel többet rendelek, és meg lett volna. Szelavi. Mindegy, koncentráljunk a fő küldetésre, az csak koncentrálnék, ha tudnám, hogy ezek a gobblerök hogyan jönnek. Itt pedig következett, laza 10 perc, de az is lehet, hogy 15 perc játék, amikor is csak vártam ezeket a gobbleröket, vagyis a nagyétkű vámpírokat. Próbáltam dekorálni a helyet, illetve próbáltam őket bevonzani, az jött be végül is, hogy türelem rózsát terem, tehát előbb-utóbb csak bejöttek, de mondom, hogy ez ilyen 15 perc játékba szerintem legalább került, úgyhogy ezt a részt most itt felgyorsítva láthatjátok. Közben viszont egyre jobban alakult a pénzünk, tehát már
a 70 000 fölé sikerült kapaszkodni, illetve picit próbáltam már visszafogni a különböző kegyetlenkedéseket, annak érdekében, hogy a profitunk az több legyen. Ugye ez ebben a játékban egy érdekes dolog, hogy vagy több profitot realizálsz, vagy több vért szerzel a különböző csapolásokból, de hogyha több vért szerzel, akkor kevesebben lesznek, akiket pedig anyagilag meg lehet csapolni, mert miután megcsapoltuk és túlélte a delikvens, feltéve, hogy túlélte, akkor utána haza fog tántorogni, és onnantól kezdve nem fogjuk majd többet látni, legközelebb majd egy másik este. Némi számomra elég hosszúnak tűnő várakozás után pedig végre megérkeztek ezek a nagyétkű vámpírok. Itt vannak végre a gobblerök, vagyis a nagy étkű vámpírok. Szeretik a meleget, és utálják a hideget. Akkor ebből már viszont el lehet indulni, hogy mi is az, amit ők szeretnének. Itt egyszerre 3-an is bejöttek most, és még 2 kell ahhoz, hogy ez a küldetés meglegyen. A környezet az teljesen megfelel nekik, maximum annyi, hogy szeretnének egy kicsit szórakozni. Ezen is tudunk segíteni. Ami elfér ide, mondjuk egy ilyen kis darts tábla. Érezzék magukat minél jobban, hogy minél többen legyenek. Sikerült elérni ezt a küldetést. Gyorsan berendelem még a dolgokat. És kezdjük el a következő küldetést. Ez viszonylag egyszerű, mert tele vagyunk vérrel. Van vér a pucánkban, de nem teljesen egyébként, mert hogy még kéne olyan vér is, ami ez a füstölt. Viszont ennek a küldetésnek most nincsen időkorlátja, tehát akkor ezzel el vagyunk itt, igen, ez a Bloody Smoker, amit itt szépen megépítünk, és fölveszünk még akár 2 vámpírt is. Egy ilyen hipnotikus, meg ez az Axel, ez jó lenne, de ez 20%-kal több fizetést akar, kis telhetetlen. Nem baj, jöjjön akkor ez inkább. $50 darab vércsomagra van szüksége Papa Greniersnek. Elvileg egyszerűen megoldható, de akkor jöjjön még egy vércsapoló készülék, illetve most már ezt föl is lehet fejleszteni kétszeresen is, nem fog sehova se elférni, még ide esetleg. Aztán annyi. Ez azért lett volna jó, hogyha egyidejűleg jelentkezik, mert akkor 2 legyet is lehetett volna ütni egy csapásra. De nem baj, most már így is jó lesz ez. Ráadásul most már eléggé tőkeerősek vagyunk. Csak nem kéne olyan nagyon lelögdösni a csatornába az embereket, mert az növeli a gyanakvást, azt pedig el kell kerülni. Fú, menjen okádnak. Igen, hát itt
ezzel itt kéne valamit kezdeni igazából, mert itt van 8 darab hulla. Most már konkrétan 9. Megint lelöktek egyet. Több bünticellát nem fogok építeni, mert eléggé nagy a mortalitás, gyerekek, igen. És minden alkalommal, amikor lelöknek egyet, akkor 10-zel növekszik a gyanakvás, mint például most. Mert azért ez nem teljesen nyomtalanul múlik el így, hogy mit kivégezzük az embereket. Lehet, hogy ezt kéne itt majd fölfejleszteni, hogy kevesebb legyen a halálozás a gép következtében. Még 7 perc, az elvileg meg kell, hogy legyen, mert 2 vércsapolóval dolgozunk. Már nincs is semmi, amit ki tudnánk fejleszteni, úgyhogy innentől kezdve a tudománypontok azok kb. Már haszontalanok. Ezt túlélte. Általában akik ilyen fiatalabbak, azok könnyebben túlélik, bár mondjuk itt pont ez nem. Na gyerünk már, 6 percünk van. Lehet, hogy rendelek be pluszba vért, és akkor tudjuk tovább juttatni. Ide még egy frigó úgyis el fog férni. Puty! Zsákkal együtt be a jó kis fürdőbe. És meg is vagyunk. 20 000 pénz ütötte a markunkat. És még ami kell nekünk, az ez a vérforraló. Ha ide fér még egy, akkor az jó lenne. De nem fog, csak akkor, hogyha még itt kibővítjük a helyiséget. Hát tegyük is ezt meg. Azt mindenképpen el kell kerülni, hogy közös helyiségben legyenek a vendégek, és ezek a titkos üzelmek, de ezt gondolom mondani sem kell. Az pillanatok alatt nagyon tudja növelni a gyanakvást. A csatornát pedig ide átrakom, ha bár nincsen semmi jelentősége, mert ugye ez nem azért növeli a gyanakvást, mert hogy a vendégek észrevennék, hanem azért, mert hogy a csatornában észreveszik, hogy ott úszik egy hullazsák. Viszont akkor így most már több vért tudunk beforralni. Az a baj ezzel a hullásszekrénnyel, hogy persze ide gyűjtik egy ideig a hullákat, de egy idő után megtellik, és akkor mit tudok kezdeni vele. Úgyhogy a sav az egy tisztább elintézési módja a dolgoknak. De nagyon nagy a húsdaráló az látborúban, és ezt meg itt ki kéne takarítani. És vegyünk föl még kegyencet. Megvan ez a küldetés is. És Andrea adja a következőt. Érjük el a 10 presztízs szintet. Legyen 4 szobánk mindenkinek, ez már megvan. Mert ugye 1, 2, 3, és itt van ez a negyedik, amit meg be se rendeztem. És kapjunk el 3 embert a hipnotikus csapdával. Ez utóbbi lesz a nehezebb, ezt viszont meg lehet oldani úgy, hogy bőszen elkezdek dekorálni. És akkor lehet, hogy most már ki lehet alakítani ezt a negyedik helyet is. Pénzünk most már úgyis van bőven. Arra gondoltam, hogy megpróbálok egy ilyen megoldással élni. Elég szoros, de a kis tokik itt el fognak férni. Úgy nagyjából. Igazából arra gondoltam, hogy mint egy ilyen nagy asztalt ülnék körül az egészet, de ha ez így nem működőképes, akkor lehet másképpen is. Végülis nekem teljesen mindegy, csak pénz jöjjön. Meg hát érjük el a 10. szintet. És akkor ide már csak egy csapoló fog hiányozni. Most sörcsapolóra gondolok. Megint megtelt a frigó. Na, mit tudunk eladni?
Ebből például elég sok van, ezt el lehet adni, és akkor ide tudunk sörcsapolót berakni, akár rögtön jöhet 2 is, csak hülyén raktam le, rossz irányba. Jó. Most már oké lesz, és ez további 2 alkalmazottat valószínűsít. Mit fölveszem mindet, azon már nem múlik. Így akkor bőven lesz, aki kiszolgálja őket. Ki kell ezt dekorálni, és akkor megvan a 10. szintű kocsma is. Már rögtön akkor szólt a játék, amikor még azért volt valamennyi készletünk. Mondjuk így elértük a jelző készlet szintet, amikor már kell rendelni. De például koktélból már nem maradt semmi sem. Sikerült elérni a 10. szintet, és akkor most már csak egy embert kell befogni a csapdával. Ide még egy Vladimir kép, és sikerült ezt is megoldani. Na ez érdekes, 6 darab ilyen Iron Joe Vampires kell kiszolgálni, 10 darab füstölt vért, és 3-szor meg kell nyomni a pánik gombot. Jó, tehát akkor ehhez az kell, hogy meg kell ölni valakit, így mindenki előtt. Mondjuk így ezt itt intézzük el, és akkor meg is tudjuk nyomni a pánik gombot. Hoppá! Igen. Itt van a Super Power. Pillanatokat, föl is takarítják a vért. Ajaj. Igen, mert ugye az a probléma, hogy közben látták, hogy elviszik a hullazsákot. És egy kicsit megijedtek. Plusz megint megtelt a frigider. Nem tudok ennyi frigót venni. Még valakit fogyasszunk már el, hogy legalább ez a pánikus küldetés meglegyen. Hát mondjuk ezt a kis csajsziét. Itt úgy mindenki előtt. Hello, bello! Hoppá! Igen, még most bezsákolják, még attól egy picit meg fognak ijedni. Jó, még ott elcsúszott a véren. És akkor most már csak ezt a 6 Iron Joe Vampire-t kéne kiszolgálni. Miket szeretnek az Iron Joe-k? Ők szeretik a country, a cheap és a cyberpunk decoration-öket. Hát igazából még egy újabb helyiséget, egy ilyen kisebbet, csak cyberpunkkal létre tudunk hozni. Aztán meglátjuk, hogy majd ez hogyan fog működni. És akkor ide egy ilyen kisebb valamit a cyberpunkoknak. Most nem akartam cheapet csinálni, mert az olyan kis pronyó lenne. Bár ez a cyberpunk is eléggé tájidegen innét, na mindegy. Most már ez van, ezt kell szeretni, kész. Amennyien befértek ide. Kegyencünk viszont van bőven. Nem lesz probléma. 22-es lett a gyanakvás, nem annyira jó. Azért, mert ipari mennyiségben viszitek el az emberkéket. Most már lehet, hogy ennyi nem kéne. Ezt úgy fogjuk megoldani, akkor, hogy eladunk egy büntetőcellát, és innentől kezdve kevésbé fogjuk őket nyírni. Sőt, még akár ezt is el lehet adni. Mert már túlságosan sok itt a jóból.
De most beültek a countrysok, nem baj, akkor legyen ez így. Az egyébként jó lenne, hogyha több mindent lehetne kifejleszteni, mert akkor használni is lehetne valamire ezeket a pontokat. Ezt a típusú vámpírt, ezt az Iron Joe-t, ezt könnyű fölismerni. Mit szeret? Szereti a normál vért, a füstölt vért, illetve itt van egy harmadik, ami leginkább ér atomenergiára. Ajaz. És utálja a hordót és a teját? Ez jó kérdés. Ezt majd ki kell tapasztalni. Kisebb küldetés, kapjunk 24 kedvező értékelést a vámpíroktól. Meglátjuk, de szerintem ez menni fog. Most már fullba pörgettem a játékot, mert már több mint másfél órája tolunk egyetlen egy pályát. Mondjuk ez a fő küldetés. Centrálni, Cassandra és Iron Joe. Metal vámpír. És érdekes módon ide mondjuk senki nem jön. Tehát ezt simán meg is lehet majd szüntetni, vagy kibővíteni ezzel a countrissal. Kevesebb, most már gyanakvás, bár azért itt ez most megint megmurdelt. De már nem kell nekünk ennyi vér, mert az bőven van. Tele vannak a raktárak. És hát elvileg nekik valóban vért is kell felszolgálni, tehát ők nem a sörrel, borral lesznek kielégítve, hanem a vérrel. De ennek ellenére emberi vendégeink is vannak, elég szép számmal. Úgyhogy most már gyorsan berendelem, hogy ne legyen itt készlethiány. Még egy metal vámpír, és meg lesz. Plöty. Mindenfelé csúszikálnak el. Ide pedig zömmel emberek mennek. Kivéve akkor, hogyha megcsináljuk azt, hogy kitiltjuk őket innét. Következő. Próbáljunk meg udvariasak lenni. 10 darab ilyen presztízs vámpír érkezik, és ezzel sikerült kioldani ezt a 70-es évek stílusát. 5 darab televíziót kell lerakni, ez az, ami tulajdonképpen tőlem fog függeni. Lerakok minden helyiségbe egyet. Nézhetitek Andreát. Ide akár 2 is jöhet. Az megvan. Ez a 24 vámpíros küldetés viszont nem biztos, hogy meg lesz. Csak akkor, hogyha még valahova ki tudok terjeszkedni. Kérdés az, hogy ki tudok-e. Egyébként még lenne hely. Akkor nézzük most ezt a 70-es évek rock stílusát. Hoppá. Valahol valaki. Hol? Ott valaki bepánikolt. Tehát akkor a 70-es évek rock stílusában építek ide egy helyiséget. Jó, hogy ennyi fajta stílus van. Kis csapoló. És ez tényleg olyan, mint egy amerikai típusú bistró. És akkor ezt viszont csak vámpíroknak tartanám fönn szintén. Mert az lenne fontos, hogy minél több vámpír jöjjön, és minél több kedvező visszajelzést kapjunk tőlük. Nem tetszik nekik. Szomjasak! Nem csoda, ha így lassan jönnek a pozitív megerősítések. Ez egy érdekes dolog, hogy ott csapolják le a sört és átviszik a másik helyiségbe. Ez így hogy? Lehet, hogy kéne itt ilyen munkaterületeket kijelölni. Senki nem jött ide, de most itt van egy ilyen hétköznapi vámpír, Alfred is. Ez a hétköznapi. És egyre jobban haladunk már. Tehát az embereknél a pozitív visszajelzést azt azért nehéz elérni, mert nagyon sokat elviszünk csapolni. Sajnos presztízst vesztettünk azáltal, hogy nem volt meg ez a 24 pozitív vámpíros visszajelzés.
De nagyobb tragédia nem történt. Egyébként nagyon sok Iron Jaw jött be. Viszont az érdekelne, hogy az emberek miért nem jeleztek vissza pozitívan. Ide meg úgy láttam, hogy egyébként be lehet engedni már mindenkit, mert gyakorlatilag kong az ürességtől. Akkor jöjjenek az emberek is, legyünk minél többen. És mindjárt meg lesz ez a küldetés is. A gyanakvás az nagyon kismértékű szerencsére. Inkább azt látom, hogy a WC-k viszont meg vannak telve. És már nem férünk el, annyi vérünk van összesen, pedig direkt még vissza is fogtam a növekedési ütemet, de úgy tűnik, hogy annyi mindenkit lecsapoltunk itt már, hogy kicsit sok lett. Viszont akkor lehet, hogy el kéne adni, egyértelműen. Legyen 4 csak vámpirok számára fenntartott szobánk, és érjünk el 30 000 a italoknak az eladásából. Valószínűleg már ilyen utolsó küldetés, az kár egyébként, hogy ezeket a szobákat nem lehet másolni. Igazából ezt a rendszert is meg lehet trükközni, hogyha az ember akarja. Azt mondom, hogy itt csak vámpírok legyenek, itt is csak vámpírok legyenek, és ennyi. Meg van oldva a dolog. Többiek meg majd mennek ide. Ide akkor még beépítek azért pár asztalkát. Hát, ha még ide férnek. Ma olyan ütemben vedelnek, hogy nehéz ezt kordában tartani. Szerintem majd ezt úgyis meg fogom nyitni emberek számára is, de most azért, hogy a küldetést teljesítsük, azért jó lesz. Fú, ez majd el is húgyozta magát, de jó. Na, akkor ez azt jelenti, hogy ki kell bővíteni a WC-t. Illetve ez a csak vámpiroknak fenntartott budi. Akkor valahova még kéne egy nagyobb WC. Mondjuk úgy ide. Ez ilyen mega nagyságú, de muszáj lesz, mert annyian vannak már, hogy nem férnek el. Közben viszont sikerült az újabb küldetést elérni. Nem a legbarátságosabb hely, de annál hasznosabb. Ez most így egy ideig elég lesz. Nyertünk 20 000 pénzt, és a következő küldetést is sikerült kioldani, ez pedig a Yokai Yard, ahol nagy valószínűséggel majd ilyen cyberpunk vámpírok lesznek. Ezzel én akkor megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal vagy feliratkozással ezt jelezzétek. Mindenkinek kellemes szép álmokat kívánok, sziasztok! 67 embert öltünk meg.